estét kívánok, nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket, Deák László, evangélikus lelkész vagyok, és önök a Kút című műsorunknak a következő adását látják. Lassan itt van a nyár, és ez azt jelenti, hogy lassan az élő műsoroknak vége lesz, és lesz egy kis szünet, de előtte még egy nagyon fontos és azt gondolom nagyon mély témáról fogunk beszélgetni ezen a mai estén. Mindazok, akik velünk voltak az elmúlt héten, azok egy igazán megrázó beszélgetést hallhattak, különösen az adás vége felé, amikor itt volt velünk Mária, és elmondta az ő életének a szomorú történetét, a 11 éves beteg kislányról és a gyermeke haláláról. Annyit szeretnék még visszautalni, remélem, hogy Mária most is néz minket, és nagyon remélem, hogy abban az imádságban, amit akkor elmondtunk, nagyon sokan együtt voltunk az ország különböző pontjairól. Én azt kérem tőle, hogyha ideje engedi, vagy jónak látja, akkor a képernyőn látható e-mail címen majd írjon nekem, és én igyekszem fölvenni vele a kapcsolatot, és továbbra is segíteni. Mostani témánk nagyon kapcsolódik ehhez, hiszen ott Mária úgy került adásba, hogy egy 11 éves kislányról beszélt, aki szülés közben komoly sérüléseket szenvedett, és ez meghatározta az egész életét. A fogyatékkal élő emberekről fogunk most is beszélgetni, az ő életlehetőségeikről itt Magyarországon, azokról az emberekről, akik ilyen helyzetben vannak, és olyanokról, akik segítenek rajtuk. A mai adásban 4 vendégem is lesz. Mind a 4-jel majd megismerkednek a kedves tévénézők. Az élet különböző területeiről látják ezt a kérdést. Valaki fogyatékkal él, valaki fogyatékkal élőknek segít, valaki így született, valaki pedig az élete folyamán sérült meg. Minden oldalról körbejárjuk ezt a témát. Az előző alkalommal már találkoztak 2 vendéggel, ezt a mai műsort is velük kezdem. Egyrészt Szegedi Anikóval, aki konduktorként dolgozik, majd azok kedvéért, akik nem látták az előadást, el fogja mondani, hogy mindez mit jelent. És Becsei Jánost, a paraolimpikonok, bár megint rosszul mondom. Nem, hogy? Jól, paraolimpikonok. Paraolimpikonoknak a klubjának a vezetőjét, aki emellett úszó, edző és nagyon sok mindennel foglalkozik, és az adás előtt megtudtam, hogy a konduktor szakma is közel áll hozzá, hiszen a felesége konduktorként dolgozik, tehát erről az oldalról is látja ezeket a dolgokat. Nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket. Bizonyára vannak új tévénézőink, ezért azt kérem, hogy az ő számukra egy pár mondatban mutatkozzatok be. Jó estét kívánok, Szegedi Anikó vagyok, 2002-ben végeztem a Nemzetközi Pető Intézetben konduktor tanítóként, azóta töretlenül ebben a szakmában dolgozom. A Pető módszer olyan gyermekek fejlesztésére szolgál, akik központi idegrendszeri sérüléssel születnek, vagy olyan emberek számára, akik életük folyamán valamilyen központi idegrendszeri sérülést szenvednek, ez a módszer az ő fejlesztésükben segít. A későbbiekben, 2003-ban elvégeztem az alapozott terapeuta tanfolyamot is, és ezt a kettőt így most együtt művelem. Pályám elején 2003-ban értelmileg akadályozott gyermekeknek a mozgásfejlesztésével foglalkoztam a Váci Gusztáv Általános Iskolába, és 2012-től pedig a Sztélo Gábor Evangelikus Iskolában dolgozom, szintén sérült gyermekeket fejlesztek. Köszönjük szépen, János! Köszöntök én is minden tévénézőt. A pólód már árulkodó. Tehát igen. Ez már árulkodó, a magyar válogatott, igen. Hát én, amivel Anikó, amit tanult, én így születtem, tehát én agyvérzéssel születtem, a bal ideg pályáim sérült, ezáltal az egész jobb oldalam. Én 4 éves koromban kezdtem el sportolni, és a sportnak köszönhetően azt gondolom, hogy elég jó testileg is és lelkileg is nagyon jól tudom megmutatni azt az életutat, hogy egy fogyatékos ember is tud teljes életet élni, annak ellenére, hogyha fogyatékossággal születik. Én 6 paralimpián vettem részt, abból 2 3 paralimpián volt, amelyiken érmet is nyertem, 2-szeres paralimpiai bajnok vagyok.
Londonban már, mint néző lehettem, ott az 7. paralimpiám lett volna. És mint szakkommentátor. És mint szakkommentátor a magyar televízióban, igen. Ez csak azért fontos, mert nem tudom, hogy korábban közvetített paralimpiát a magyar televízió, vagy ez volt az első? Nem, közvetített korábban is, de összefoglalók voltak éjfél után. Tehát, uh-huh. hogy ilyen, most egyébként történelmet írt ilyen szempontból a londoni paralimpiánál a magyar parasport, mert a Sors Tamásnak és a Tóth Tamásnak a 100 gyors döntőjét azt élőben közvetítette a magyar televízió, és egy nagyon jó időpontban is volt, tehát minden uh-huh. este volt az összefoglaló, 9 órától 10 óráig, tehát tényleg megismerhette egy ország a leghíresebb magyar parasportolókat. Én erre emlékszem, nem volt olyan rég, de akkor még nem gondoltam, hogy az ember, aki ott beszél és kommentel az eseményeket, egyszer itt lesz a stúdióban, és ennek nagyon örülök. És emlékszem arra is, és ez is nagyon jó, és nem véletlenül kérdeztem rá, hogy a tévé hogy közvetítette, mert azért ez is egy újabb lépés azokban a célokban, amiért küzdötök, akár az előző adásban szó volt Szekeres párról és többekről, és hát ebben választa is nagyon nagy munkát, hogy a paralimpikonoknak a és a fogyatékkal élő embereknek az élete minél teljesebb legyen a sport területén is. És emlékszem arra is, hogy amikor néztem ezeket a versenyeket, hát semmi különbség nem volt, hogy most Gyurda Dalit nézem, vagy egy olyan sportolót, aki valamilyen fogyatékossággal küzd, hihetetlen izgalmas volt, és jó volt látni ugyanúgy a magyar sikereket. És ebben volt neked nagyon sok alkalom a részed, hiszen talán több mint 2 évtizedig versenyeztél, igen, igazán magas szinten. Igen, tehát én 1988-ban vettem részt, tehát 84-től kerültem a parasportba, és 1988 volt az első paralimpiám, és 2008-ban Pekingben voltam az utolsó paralimpián, de utána is még EB-n, VB-n, ez az utolsó pillanatig küzdöttem, hogy a londoni csapatba is bekerülhessek. De jöttek a nálamnál fiatalabbak és jobbak, és ők utaztak, és nekem egy borzasztó nagy élmény volt egyrészt itthonról nézni őket, ahogy versenyeznek, és utána megkaptam azt a lehetőséget a Magyar Paralimpiai Bizottságtól, hogy első olyan sportoló lehettem, akit kiutaztatott az MPB, és 4 napig a helyszínen nézhettem a versenyeket, és a 7. paralimpiámon a záró ünnepséget azt valóban láttam, mert ugye előtt az a 6 paralimpián ott lent, amikor nem van az ember a sporttársaival, akkor nem igazán arra a műsorra figyel, meg nem igazán látja azt, ami történik a stadionban, de ott élvezettel ültem végig, és néztem végig ezt az egészet, és utólag is nagyon köszönöm ezt a lehetőséget egyrészt Göböri Zsolt elnök úrnak, meg az egész Magyar Paralimpiai Bizottságnak. És akkor az úszásban jeleskedtél, és melyik ágában? Hát ugye én most jelen pillanatban a para úszó válogatottnak igen. vagyok a technikai vezetője, én egy koordinátor vagyok a Magyar Paralimpiai Bizottság és az úszó szövetség között, ez is egy nagyon nagy dolog, tehát ez még egy pár évvel ezelőtt is elképzelhetetlen lett volna. Ugye ma létezik egy olyan sportprogram, amit úgy hívnak, hogy sportágfejlesztés, és a Magyar Úszó Szövetség keretéből is kap a para úszás már egy nagyon komoly keretet, amit arra lehet felhasználni, hogy a gyerekeknek edzőtáborokat szervezzünk, és nemzetközi versenyekre tudjunk utazni. Tehát ma úgy tudnak a gyerekek elutazni egy világversenyre, hogy előtte 2-3 nemzetközi versenyen részt tudnak venni, és látják az ellenfeleiket. Az én időmben ez még úgy volt, hogy elmentünk mondjuk a Cseh Openre, és utána utaztunk az EB-re vagy a VB-re, tehát nem láttuk a tengeren túli ellenfeleinket, tehát sokkal nagyobb meglepetés ért minket, akár pozitívan vagy negatívan, mint ami most a mai gyerekeket éri. Az előző adásban elmesélted, hogy milyen nagy hatással volt a sportolóvá válásodban édesapádnak a határozottsága és keménysége, és most különböző aspektusból, de szeretném, ha erről mondanál újra egy pár szót a kedves tévénézőknek, mert azt gondolom, hogy ez nagyon, nagyon kifejező, hogy mennyire céltudatos volt, és mennyire fontosnak tartotta azt, hogy téged ezen az úton elindítson, és amiről még nem volt szó, hogy Anikó neked a családodban volt ilyen inspiráció, vagy mit szóltak, amikor ezzel akartál foglalkozni, mert nem mondták azt, hogy hát keressél valamit, amit meg is lehet élni, mert nem biztos, hogy ez a legjobban fizető állás. Ahogy oly sok helyen a konduktor, mint szó, az nálunk is egy újszerű kifejezés volt a családban. Nem volt hagyománya, nem volt, aki ebben megelőzött volna.
Ismeretségi körömben távolabb hallottam konduktorról, de személyesen nem tudtam, hogy tulajdonképpen ők mivel foglalkoznak. Eredendően az orvosi egyetemre készültem, de oda nem sikerült a felvételim, ezért egy évet kihagytam, és ebben az egy évben egy gyermekotthonban dolgoztam, kicsit árvaház jelleggel működött. Azt akkor megéreztem, hogy segíteni szeretnék, és gyerekek között szeretnék lenni, és nagyon elkötelezetten tudok értük tenni és cselekedni. És utána fogalmazódott meg bennem, hogy a gyógypedagógia felé vegyem az irányt, de még akkor sem igazán tudtam, csak éreztem, hogy erre szeretnék menni. És gyakorlatilag a Pető Intézetbe egy nagyon magas pontszámmal sikerült is bejutnom. És amit érdekességképpen el szeretnék mondani, hogy amikor végeztem a Pető Intézetbe, utána rögtön sikerült elhelyezkednem, és amikor megkaptam az első fizetésemet, azon borzasztóan meglepődtem, mert hogy ezt a munkát én nem munkának fogtam föl soha, és akkori fiatal fejjel az első fizetéshez jutva egy kicsit tényleg meglepő volt, hogy tehát én azt csinálom, amit szeretek, és hogy ezért kapok fizetést. Persze aztán később ez összeállt bennem, hogy mindennek van helye. Mindig is volt bennem egy elhivatottság, és örülök, hogy a Jóisten erre az útra vezetett engem. Szerintem ez az, ami ebben a stúdióban mindhármunk életében azonos lehet. Szerintem Jánosról is meg vagyok győződve, hogy azért kap fizetést, amit nagyon szeret, és ami az egész élete, és az lelkipásztorként, hála Istennek, én is így vagyok, hogy azt csinálom, amit nagyon szeretek. És ha már ez megvan egy embernek az életében, azt gondolom, akkor az már egy nagyon jó dolog. Említetted édesapádat az előző alkalommal, előmondanál egy pár szót, és előző alkalommal nem mondtad, de hasonló határozottsággal vagy te is a családodban? Egy gyermeked van? Igen. Egy gyermeked van. Igen, egy 21 éves lány. 21. Na, ő úszott? 21 éves lány? Lány, ez még... Nem. Ővel egyrészt nem lehettem szigorú, mert azt tehát ő egy más gyermek, tehát én megpróbáltam úgy, ahogy engem neveltek, hát azt kedves feleségem mondta, hogy nála az nem működik, de nem is működött. Tehát utána ő megtanult úszni, vízilabdázott, aztán birkózott, tehát a sportágnak mindenféle részeit kipróbáltam, most harmadévet fejezte be az egyetemen. Még igazán nem tudja, hogy mi akar lenni, tehát ugye ez a mai új oktatási rendszer, ez szerintem, ez például nem igazán szimpatikus nekem. Tehát járnak a gyerekek az egyetemre vagy főiskolára, és túl nyitott még mindig nekik, és aztán majd eltelik egy idő. Én nagyon szerettem volna például, hogy konduktor legyen, de arról ő meghallani nem akar, tehát hogy ez is egy érdekes dolog, de azt mondom, hogy tényleg ez egy olyan csodálatos pálya, hogy ugye nagyon sok konduktort ismerek, és ez valahogy tényleg a Jóisten vezérli oda őket, tehát hogy tényleg hihetetlen hitük van, tehát hogy ahogy ezekkel a súlyos gyerekekkel, fogyatékos gyerekekkel foglalkoznak, az valami fantasztikus, mert ugye ez egy nagyon érdekes dolog, hogy ma már ezek a központi dengrendszerű sérült gyerekek, nem tudom megmondani miért, és ezt nem is akarom ebbe belemenni, de hogy valahogy évről évre egyre súlyosabb fogyatékosok. Tehát abban az időben, amikor én mondjuk így elkezdtem fiatal sportolóként a Pető Intézetben előadásokat tartani, akkor onnan olyan gyerekek jöttek le az uszodába, akikkel igazán nem ugyanúgy, hogy rajtam sem nagyon látszik a fogyatékosságom. Hát ma sajnos az ember bemegy az intézetbe, jó, ez köszönhető annak is, ugye, amiről az előző adásban beszélgettünk, hogy ma már ugye ebben az integrációval a enyhén fogyatékos gyerek egyből bekerül az épiskolába, de én valahogy azt veszem észre, hogy ma, ha egy gyermek ezzel a fogyatékossággal születik, valahogy súlyosabb, mint az én időmben volt. Uh-huh. Ezt Anikó jobban látja, tehát ezt jobban meg tudja erősíteni, vagy cáfolni. Uh-huh. Korábbi életszakaszban tudják már, tehát az orvosi tudomány annyit fejlődött, hogy korábbi életszakaszban tudják a gyermekeket megmenteni, viszont ezáltal éretlenedik idegrendszerrel és összetette problémákkal jönnek a világra. Uh-huh. De akkor végül is sajnos mondhatjuk azt, hogy a technika vívmánya. Igen. Valamilyen szinten, igen. Köszönöm szépen a bemutatkozást.
Mindjárt találkozni fognak még Anikóval és Jánossal, de most érkezik egy olyan fiatalember, akinek nagyon ígéretesen indult a sport pályafutása. Nemzetközi lehetőségek nyíltak meg előtte a tenisz területén, amit látszólag egy szörnyű baleset derékbe tört. Roland fog érkezni a kedvesével, Évivel, és utána pedig folytatjuk még Jánosékkal is a beszélgetést. Az elmúlt héten, és ennek az adásnak a eddigi részében Jánossal és Anikóval találkozhattak a kedves tévénézők, most új vendégek jöttek. Ha látják a kedves tévénézők mindjárt a vendégeket, akkor látják, hogy egy dologban megegyezik János és Roland, hogy mind a kettőjükön a magyar válogatottnak a melegítője van. Hogy mindez mit jelent, erről majd lesz szó, hogy hogyan kerülnek ide a válogatott melegítők és válogatott sportolók. Sok szeretettel köszöntöm egyrészt Pintér Évát, másrészt pedig Németh Rolandot, két mai fiatalt, akik abszolút ebben a világban és ebben a korban élnek, mégsem hagyományos az ő történetük, különösen Rolandnak a története. A kedves tévénézők már az előző adásban és most is láthattak itt mellettem egy kerekes széket, egy ilyen sport kerekes széket, amelyik még azért jó salakos, hiszen teniszpályán használják, hogy miköze van ennek a kerekes széknek Roland életéhez, erről fognak most hallani. Isten hozott mind a kettőtöket itt a műsorba, szeretettel köszöntelek titeket. Roland, azt szeretném kérni tőled, hogy egy pár szóba mondd el a kedves tévénézőknek, hogy hogyan alakult az életed a 17. születésnapodig. Hát először is üdvözöllek téged, meg a kedves tévénézőket. Hát igazából hogy a történetemről ugye hosszasan lehetne ugye beszélni, meg ugye hosszasan lehetne kifejteni, hogy igazából ugye mi történt velem. De most így igazából röviden, hogyha rövidre szeretném fogni. Tehát én 6 éves korom óta űzöm egy elég népszerű sportot, ami ugye a tenisz. És ugye ezt egészen ugye 6 éves koromban kezdtem el ugye magát ugye a teniszt. És hát mint minden apró csemete, ugye ismerkedtem az elején a sportággal, ugye megtetszett a maga ugye a tenisz. Jártam ugye ifjúsági versenyekre ugye Magyarországon, megmérettettem magam ugye a különböző kategóriákban, ugye korosztályi kategóriákban, és hát kisebb nagyobb sikerekkel ezt igazából így végig bukdácsoltuk ezt a rögös útját ugye magának ugye a sportnak. Igazából az épp tenisz szemről még annyit lehetne ugye mondani, hogy a tragédián bekövetkezte, tehát a balesetemkor igazából akkor nyílt volna meg előttem így maga ugye a tenisznek a nemzetközi világa. Tehát akkor készültem ugye a nemzetközi porondra lépni és ugye megmutatni nemzetközi szintéren ugye, hogy én mire is vagyok képes ebben a sportágban. Külföldön teniszeztem, tehát ez nem egészen igaz, hogy én nem teniszeztem 17 éves korom előtt külföldön, tehát én teniszeztem egy spanyol teniszakadémián Barcelonában, ahol nagyon jó eredménnyel sikerült nekem ezt az akadémiát zárnom. Ami nekem igazából ez a megfelelő lépcsőfok megtétele volt, tehát ekkor határoztam el, hogy na, akkor én most ezt még komolyabban veszem, mint ahogy vettem. Én még nagyobb spektrumban szeretnék ugye ezzel tenisszel foglalkozni, és ugye így jött volna a nemzetközi karrier. Na és elérkeztünk ugye a 17. születésnapomhoz, ami... Ami sokak számára azért egy emlékezetes szép ünnep, és a te életedbe egészen másképpen alakult. Hát én azóta kétszer ünneplem a születésnapomat, tehát a születésem napját és az újjász születésemnek a napját, hiszen nem tragédiaként fogom föl ezt a dolgot már ma, hanem igazából ez ugye egy új lehetőség, egy új kapu nyílt ki előttem, egy új ajtó, amin ugye áthaladtam. Ez egy motorbaleset volt, ami igencsak súlyos sérüléssel hát áldott meg engem, hogy így fogalmazzak. Hát most így a sérülésemről egy tömören annyit, hogy én a bal lábszáramat sikerült ugye motor és egy osztop közé szorítanom. Nem nagy sebességnél, ez 40 km/h történtett körülbelül. Ennek a következtében ugye bal lábszáram ugye erősen sérült, ugye, mind lágyrész, mind csont struktúra, mind ugye az egész ugye belső felépítés lábamnak sérült. Hát így nem szeretnék ugye mélyebben belemenni ugye ebbe, hogy milyen sérüléseket szenvedett a lábam. A lényeg az, hogy nagyon komolyakat. Ahogy említetted, tulajdonképpen szinte leszakadt a Igen, tehát hogy végtag vesztésnek a igencsak magas százaléka fönnállt, nem csak a balesetnek a pillanatában, hanem a balesetem után még egy olyan, hát egy fél évvel is kockázatos volt, ugye bármit is
100%-ig biztosan kijelenteni, hogy ez a láb ez működni fog, megmarad, és tudom használni hétköznapi funkciókra. És tulajdonképpen, ahogy beszélgettünk, ennyit talán elmondhatunk a kedves tévénézőknek, hogy az mentette meg a lábadat, hogy az erek nem sérültek végzetesen. Tehát minden széttört benne, szétszakadt, csak az erek tudtak működni. Igen, tehát ugye a fő artériák, ugye azok sikeresen átfészelték ezt a becsapódást. Tehát ez volt igazából itt a szerencsének ugye a szála igazából. Meg hát ugye az hihetetlen orvosi gárda, tehát aki mögém szegült ugye balesetem után, tehát nem egy, hanem több tucat orvos volt velem műtétről műtétre, tehát összesen nekem 14 darab műtétem volt, abból az első 4 volt kritikus állapotú, tehát ugye akkor voltam kritikus állapotban, tehát a balesetem utáni műtétem az egy ilyen 8 órás beavatkozás volt, tehát ami igazából a végtagnak a megmentésére szolgált. Én utána intenzív osztályra kerültem ugye megfigyelésre, hiszen nem csak a lábamnak az egészsége volt ugye kockára téve, ugye maga ugye a teljes testemnek is ugye az egészsége. Hát itt szinte nem tudok ugye mit mondani, ugye. Uh-huh. És akkor lassan az orvosoknak köszönhetőleg, az orvosoknak is köszönhetőleg a gyógyulás útjára léptél. Nem egészen, tehát itt azért ez még egy rögös útvonal. Tehát ugye ők meglöktek ugye abba az irányba, hogy gyógyuljak. Viszont ugye hát a sors furcsa fintor, hogy ez nem volt ilyen egyszerű. Tehát ugye én a negyedik műtétem után, tehát ez ugye az első pár napban történt, utána volt még ugye egy csonttisztítás és egy belső szövet tisztító műtétem, amikor is ugye lezárult az a folyamat, hogy nekem ugye a lábam az járásképes. Tehát akkor nekem összefogta a csontom, ez egy 2 hónapnyi intervallumot tesz ki. Na most én 2 hónappal belesetem után, hogy is fogalmazok, egy nagyon súlyos baleset után, ugye én 2 hónapra rá a baleset ennek a napjára, én 2 lábon jártam. És engem a korábbi edzőm megkérte arra, hogy tartsak ugye teniszoktatásokat, mert hogy járóképes vagyok gimnáziumi diákoknak, amit én is vállaltam természetesen, tehát amikor elkezdtem ezt az oktatást, akkor 4 diák volt arra hajlandó, hogy teniszórákat vegyen ugye az iskolának a keretein belül. Amikor én ezt majd elmondom, hogy milyen abba kellett, hogy hagyjam, akkor már 12-en, 18-an jöttek a változó létszám ugye ezekre az edzésekre, ami belém így visszahozta igazából az életet, ugye, hogy mégiscsak tudok foglalkozni ugye az a sporttal, amire előtte ugye az egész életemet tettem fel. Uh-huh. Ez azért fontos, amit most mondtál, mert igazából ez az adásnak a célja, hogy egy 17 éves ember, akit egy ilyen baleset ér, az hogyan tudja újra felépíteni az életét, és hogyan vannak újra nagyon komoly céljai. Ahogy kint beszélgettünk, ha jól hallottam, akkor azt említetted, hogy a riói olimpiára szeretnél kijutni. Most már a paralimpiára, ezért is van itt ez a kerekesszék, de valahol itt érkezett meg az életedbe Évi, ugye? Igen. És most át is adom neked a szót. Azért hívtalak meg, bár sokáig értetlen volt, hogy miért hívtalak meg, de nagyon fontos a te személyed. Egyrészt azért, mert ebben a témában, ami a fogyatékos emberekhez való odafordulás, másokon való segítség, írtál egy nagyon-nagyon jó dolgozatot, de ez egy másik téma, ennek majd biztos meg lesz az eredménye. Viszont a hétköznapi életben is át tudod élni mindezt, és azt szeretném kérdezni, hogy amikor találkoztatok, akkor milyennek láttad Rolandot, és most nem is elsősorban testileg, mert tudom, hogy akkor még mankókkal közlekedtél, hanem lelkileg egy milyen fiatal emberrel találkoztál? Én egy nagyon kedves és vidám, őszinte fiatal embernek gondoltam, és igazándiból ami megfogott benne, sugározta magából a boldogságot, és nem azt láttam rajta, hogy el van keseredve, annak ellenére, hogy ő akkor mankóval járt, és nagyon közvetlen, kedves és barátságos volt. Uh-huh. És amikor úgy hallottál erről az egész balesetről, akkor mit gondoltál akár a jövőről, vagy az egészségéről? Tehát abszolút bíztál a gyógyulásába? Igen, abszolút bíztam benne, hogy neki ez még sikerülni fog mankó nélkül is, és ugye akkor mi már mondhatni legjobb barátok voltunk, mert azok voltunk, és végig ugye, tehát kezdte 2 mankóval, majd ugye 1 mankóval, és utána sikerült neki letennie,
Tehát teljes mértékben bíztam, hogy neki menni fog. És említetted, hogy 14 műtéted volt, itt az elején 4-5, akkor az évi az egy 8-9-10 műtétnél ott volt melletted? Hát ugye az életemnek a történetében igazából az utolsó 4 műtétem alatt lehetett ugye jelen, mert igazából akkor voltam én végzős gimnazista, amikor az utolsó 4 műtétre került sor, és akkor ismertem meg ugye az Évát, ugye hiszen egy intézménybe tanultunk. Tehát az utolsó 4-ről beszélünk itt voltak éppen. És akkor 4 műtétet végig izgultál, azért nem egy hagyományos párkapcsolat, nem? Mert valakinek egy életre jut ennyi. Így igaz, nem volt könnyű. De gondolom neked azért ez lelkileg nagyon sokat jelentett. Hát sokat jelentett ugye mind ugye a párnak támogatása, mind ugye a családnak, a barátoknak, az ismerősöknek, az ismeretleneknek, tehát azért rengeteg ember támogatott ugye, aki akár csak félfüle is hallotta ezt a történetet, tehát itt mindenkinek ugye nagyon nagy köszönettel tartozom, de hát ugye elsősorban ugye a családomnak és ugye a páromnak. Az előző adást biztos nézted, ami a múlt héten volt. Igen. És ott János említette, hogy a mai társadalom a más a megítélése annak, hogyha valaki fogyatékkal születik, vagy ha egy baleset miatt válik fogyatékos emberré. Te ezt hogy látod? Mennyire van most rátekintésed fogyatékkal élő emberek életére? Hát igazából jelen esetben, ugye, hogy én közöttük sportolok, így sokkal nagyobb rálátással bírok ugye az ő életükre, az ő helyzetükre. Meg kell mondjam őszintén, a magyar kerekesszékes teniszező körében, ezt hogy is fogalmazzak, hogy ha nem látnám őket, konkrétan ugye a szememmel, hogy ők benne ülnek valamiben, az ember meg sem mondja róluk, ugye, hogy bármiféle hátrányos helyzetben lennének, vagy ugye mozgássérültek, vagy mi egymás, mert a kedélyállapotuk, ahogy közvetlenül beszélgetnek az emberrel, ahogy érződik a biztonság ugye minden beszédükben, tehát akikkel én találkoztam, ugye a kerekesszékesek, ők egy stabil életet tudnak ugye élni. Tehát jó, rendben, hogy vannak nehézségeik ugye közlekedés szempontjából, de mindegyik gépjárműve jár, de személygépkocsit használ, mindegyiknek van munkája, mindegyik ő nyitott a világra, tehát mindegyik ugye beleilleszkedett abba a társadalomba, amit ugye az épemberek élnek. Tehát voltak éppen ők is épemberek, csak mondjuk kerekesszékben gurulnak. Azt szeretném elmondanád a kedves tévénézőknek, hogy olyan fiatal emberként, aki a hétköznapokban tud járni, miért kerekesszékben teniszezik? Mi ennek az oka? Mennyire más mindez, mint a hagyományos tenisz, és egyáltalán hogy használod ezt a kerekesszéket? Hát a hagyományos tenisz és a kerekesszékes tenisz, az két külön sportág. Tehát, hogyha össze akarjuk őket hasonlítani, és egymás mellé rakjuk őket, akkor laikus nem vesz észre a különbséget, azon kívül, hogy egy székben ugye ül az ember, és ugye abból teniszezik. Voltak éppen ez a pályán teljesen más. Tehát a kerekesszékes tenisznek teljesen más stratégiája van. Szabályait, pályaméreteit tekintve ugyanaz, kivéve egyetlen egy dolgot, a kerekesszékes tenisznek 2-szer pattanat a labda. Viszont kívülről ez teljesen ugye úgy néz ki, ugye, ahogy említettem, viszont ugye másképp kell teljesen gondolkodni a pontot. Tehát úgy kell gondolkodni ugye egy pont közben, vagy miközben játszik ugye az ember, ahogy én előtte nem gondolkodtam. Tehát ugye ez a kerekesszékes embernek, amikor belül egy kerekesszékbe, akkor ő tudja, hova kell nyúlni, tudja, hol a kerék, tudja, hol a hajtókarika, tudja, merre fordul egyszerűbben, merre fordul nehéz, kevésbé egyszerűen, és ők ezt tudják használni. Na most ugye nekem ezt meg kellett szoknom, hogy én ezt olyan tudom kezelni, mert én egyszerültem kerekesszékben életemben, az is egy kórházban volt, és toltak benne. Tehát én kifejezetten úgy nem érintkeztem ugye magával ugye ezzel a kerekesszékes szférával. Visszatérve egyébként az ő életükre, ő sanyarul, hogy Magyarországon kevesebbet tud egy átlag civil, egy átlag ép a kerekesszékes emberekről. Amíg én éltem Angliában, rengeteg ember mozdult is ki az utcára. Tehát ott rengeteg kerekesszékessel, mankossal, bottal járó, esetleg ugye protézissel közlekedő ember van, és ők abszolút ezt nem szégyelték. Sajnos Magyarországon nem tudom miért, de egy picit talán, mintha szégyelnék ugye az emberek, hogy kerekesszékben ülnek, voltak éppen erre semmi okuk nincs, hogy ezt szégyeljék, hiszen ők ezáltal többek, vagy akár másabbak, de ugyanolyanok, mint egy átlagép ember.
Köszönöm, hogy ezt elmondtad, mert ennek a műsornak ez is lenne a célja. Hát elsősorban nem feltétlenül az ismeretterjesztés, de az is. De emellett az, hogy lelkileg minél többet adjunk a kedves tévénézőknek. Roland vissza fog térni a másik válogatott sportolóval együtt, de először két olyan hölgyel fogok beszélgetni, akiknek a szívükben, a lelkükben ott van a másokon való segítés. Innen folytatjuk majd Évával és Anikóval. Az előző néhány percben hallhatták Roland történetét, amelyik egy nagyon megrázó történet, hiszen egy ígéretesen indult teniszkarrier tört látszólag ketté egy baleset, de jó volt látni az ő hitét, lelkesedését, ahogy nem adta fel, tovább folytatta a sportot, még ha egészen más körülmények között is, hiszen eddig egészséges emberként tudott futni a labda után, most pedig ebbe a mellettem lévő kerekes székben ülve végzi ezt a sportot, de azt gondolom a sport iránti szeretete az ugyanúgy megmaradt, és nagyon sok erőt adott neki, ahogy nagyon sok erőt adott neki a kedvese Évi is, aki már az előző részben, néhány percben elmondta a megismerkedésüknek a történetét. Évit azért is hívtam meg, mert nemrég egy nagyon igényes és nagyon jó dolgozatot írt egy ilyen témáról. Az ő érdeklődése az nem Rolanddal kezdődött, akár a fogyatékos emberek élete iránt, vagy a szolidaritás, vagy a másokon való segítség iránt, hanem jóval korábban. Ez is benne van ebben a dolgozatban, legalábbis abban a célban, amit szeretne kifejteni és elérni. Én azt szeretném kérni tőled, hogy egy pár szóba meséld el azt, hogy amikor az emberek lehetősége van többféle témáról írni, akkor miért pont olyan témát választ, amiben középpontba kerül a segítségnyújtás? Én úgy gondolom, hogy azért választottam az önkéntességet, mert ezt éreztem magamhoz a legközelebb. Volt szerencsém másokon segíteni, ahogy tudtam. Részt vettem több programon, mind meseolvasásban, mind programokon, amiket éneklés, olvasás, kosarazás kerekesszékesekkel, mindenféle egyéb programon, és úgy gondolom, hogy ez egy remek lehetőség, hogy segítsünk másokon, és ezzel mind mi is jobb érzést kapunk. Tehát amikor te másokon segítesz, akkor átéled annak az örömét, hogy látod, hogy a másiknak ez milyen sokat jelent. Igen, és nagyon jó látni a szemükben a csillogást, vagy a mosolyt, és rengeteg mozgássérült, vagy hátránnyal rendelkező ember nagyon sokkal több szeretetet tud nyújtani, mint bárki más. Uh-huh. Említetted a meseolvasást, ez mit jelent pontosan? Merre jártál? Beteg gyerekeknél van lehetőség meséket felolvasni mindenféle gyermekkórházban, vagy akár baleseti kórházban, mindenhol, ahol vannak ilyen programok, ahol lehet meséket olvasni, és itt is voltunk, illetve még szeretnénk is menni a jövőben. Remélem vannak a kedves tévénézők között olyanok, akik most nagyon figyeltek. Ez azt gondolom mindenki számára egy lehetőség. Én most kórháznak nevét, címét, elérhetőségét nem tudom mondani, ahol ez működik, de ha írnak a kutpax.tv@gmail.com e-mail címre, akkor én ígérem, hogy keresni fogok ilyen helyeket, és a kedves tévénézők is a hitüket valóban élővé tehetik és cselekvővé. Ez egy nagyon jó lehetőség, és azt gondolom nem kell hozzá túl sok minden, egy kis szabadidő, egy mesekönyv, és nagyon nagy örömet lehet szerezni gyermekeknek. Ezzel kapcsolatban szeretnék idézni a kedves tévénézőknek egy bibliai történetet, amiben mindaz, amit Évi elmondott, nagyon jól benne van. Itt szól ez a történet, hogy oda akartak menni Jézushoz egy bénával, akit négyen vittek. Mivel a sokaság miatt nem fértek a közelébe, megbontották annak a háznak a tetejét, ahol ő volt, és nyílást vágva leeresztették az ágyat, amelyen a béna feküdt. Ebben a történetben nagyon sokszor azt szokták hangsúlyozni, hogy Jézus meggyógyítja a bénát. Megbocsátja először a bűneit, és meggyógyítja a bénát. De ugyanolyan fontos az, hogy ennek a bénának voltak barátai. Volt négy ember, nem is egy, nem is kettő, aki abban a korban, amikor a különböző betegségeket összekapcsolták különböző bűnökkel, akkor ezzel nem foglalkoztak, hanem azt mondták, hogy mi ezt az embert szeretjük,
és ezért áldozatot vállalunk. És ennek meg lett az eredménye. De nem is akármilyen áldozatot vállaltak, hogy a házigazda ez mit szólt, hogy egyszer csak a házának lekapták a tetejét, ugye ez nem cseréptető volt, ilyen lapos tető volt, de megbontották és leeresztették oda ezt az embert, azt nem tudjuk, de ennek a négy embernek ez milyen sokat jelenthetett. És így lehetünk mi ilyen segítők, ilyen ágyakat, vívő ágyakat, cipelő emberek, akik oda segíthetjük a nehézségeket, hordozó embereket Jézus Krisztus, az legyen szó akár testi, akár lelki nehézségről is, és Évi, ez az, amit te is csinálsz. Nem tudom, hogy gondoltál-e erre, hogy ez mennyire krisztusi, de nagyon örülök mindennek, amit elmondtál, és nagyon köszönöm, és Anikó felé fordulok. Azt gondolom, hogy mindaz, amit Évi elmondott, az megerősítése egy kicsit annak, amiről az előző adásban is beszélgettünk, hogy azért a mai fiatalokban van szív és van érzékenység, csak valahogy meg kell repeszteni azt a burkot, ami körülöttük van. Én azt szeretném kérdezni tőled, hogy mit lehet tenni azért, hogy ne is legyen burok? Hogy ne a megkeményedett szíveket kelljen felolvasztani, hanem hogyan lehet szerinted nevelni egy gyereket úgy, hogy mindig nyitott legyen, és ne csak akkor, amikor valahogy ez a burok szétszakad az életükön? Én első körben azt gondolom, hogy mindenkinek el kell fogadni azt, hogy az élete érték, és hogy az életének küldetése van. Ha önmagukat értékelik, és az önmaguk életét értékesnek, és céllal rendelkezőnek tekintik, akkor talán nem burkot neveztenek, hanem követik azt az utat, ami számukra ki van jelölve. Nekünk szakembereknek pedig az a feladatunk, hogy azokat az embereket, gyerekeket megismertessük a szélesebb körű társadalommal, akik bár testükben valamilyen fogyatékkal élnek, de ugyanolyan értékes és gazdag tagjai a társadalomnak, mint bárki más lehet. Évivel én szeptemberben találkoztam egy érzékenyítő program keretében, és erről szeretnék pár szót mesélni, hogy hogyan zajlott ez az egész. Először csak beszélgettünk, és próbáltunk néhány dolgot felidézni. Szerencsére nagyon nyitottak voltak, tehát nagyon nyitottan érkeztek, és sok mindent elmeséltek. Utána mentünk egy óvodai csoportba, ahol egy kicsit megtapasztalhatták a gyerekeknek az önfeledt közelségét, és a záró akkord az volt, minek utána föltettem a kérdést, hogy mindenért hálásak az életben, hogy megismerhettek két súlyosabban mozgássérült gyermeket. Én úgy éreztem akkor ott, hogy többeknél megállt a levegő. Tehát valaki, talán Évi nem, de sokan akkor találkoztak először olyan gyerekekkel, akik látványosan hordták az ő keresztjüket, vagy problémájukat. Ugyanakkor, amikor megszólaltak, és elmondták, hogy számukra mi jelent örömet, hogy számukra miért szép és miért jó az élet, akkor azt hiszem, hogy elérkezett hozzájuk valami. Én ebben látom a megoldást, hogy együtt neveljük az épp és a fogyatékkal élő gyermekeket, és talán ebből a kölcsönhatásból, nem talán, ebből a kölcsönhatásból mind a két fél kamatoztatni tud jövőre. Itt előjön a szülőknek is a felelőssége, akik nagyon sokszor jót akarnak a gyermeküknek, de éppen ezzel tesznek rosszat. Tehát nagyon sok szülő úgy próbálja nevelni a gyermekét, ahogy Buddhát is próbálták, hogy ne lásson szenvedést, ne lásson halált, mert jaj, megijed, vagy mit fog gondolni, és közben az egészet egy tabuvá teszik, és a gyerek még inkább zavarva van, amikor ilyennel találkozik. Az előző adásban említettem, a Nick Vujicsnak egy előadását vetítettem le diákoknak, és ő meséli el, akinek se keze, se lába, hogy találkozott egy kislánnyal, két kislánnyal, és hogy mennyire másképpen reagáltak. Az egyik kislány 2,5 éves volt, és amikor mindenkitől elbúcsúzott egy ilyen kerti partin, akkor oda ment hozzá. Hát ott volt ez az ember, és ez a kislány jött, mindenkit megölelt. És akkor megállt előtte, hát akkora volt a kislány, mint ő, mert nem volt lába, és hát a kislányt látta, hogy gondolkozik, hogy most mit csináljon. Gondolkozott, és ott 10 percig gondolkozott, még egy idő után odament, hátratette a kislány a kezét, és a nyakával ölelte át, így oda bújt hozzá. És elmeséli, hogy volt egy másik kislány, aki amikor meglátta, elkezdett sikítani, és azt mondta, hogy ufó.
És meg emlőleg azt csinált, hogy oj, meg megeszlek téged, és elkezdte kergetni. Tehát, és itt azt gondolom, hogy ebben nagyon benne van az, hogy a szülők hogyan álltak hozzá. Egy olyan kerti partin, ahol ez a Nik Vujčić egy állandó vendég lehetett, az a kislány már ezt elfogadta, és tudta, legfeljebb egy adott helyzettel, mondjuk ölelni kéne, nem tudta, hogy mit kezdjen. De a másra ez pedig nagyon-nagyon ijesztően hatott. Úgy tudom, Évi, hogy ti szeretnétek tenni is azért Rolanddal együtt, hogy ezek a fajta szakadékok vagy falak egyre inkább leomoljanak. Most nagy szavakat mondok a társadalomban, de nem feltétlenül a társadalomban. Ha elért a fiatalok, néhány fiatalnak, egy-egy iskolának, közösségnek a szívébe ez megtörténik, az már nagyon nagy szó. Mi az, amit terveztek és szeretnétek? Egy olyan programot szeretnénk létrehozni, amivel a mozgássérültek vagy fogyatékkal rendelkezőket közelebb tudnánk hozni az épp emberekhez, akár műsorban, akár programok keretében. Tehát, hogy megismerjék egymást, és szabadabban merjenek közelíteni egymáshoz. Kérdezek tőled nagyon nehezet, már ilyenkor mindig megijednek az emberek, ami az a nehéz kérdés, de nem kell megijedni. Hogy látod, hogy te most 19? Igen. 19 évesen. Mennyire lógsz ki a társaid közül? Mennyire mások az osztálytársaid, mint te? És van olyan osztálytársad, akire te vagy Roland tudod hatni és megváltoztatni a gondolkozását? Én úgy gondolom, hogy legalábbis a mi osztálykeretünkön belül teljesen nyitottak erre a dologra. Ez lehet, hogy egy véletlen szerencse, vagy nem tudom, minek köszönhető, de van olyan barátnőm, illetve barátunk, akit ezekkel a programokkal, hogy mi részt vettünk, el tudtuk hívni, és észrevették, hogy ez jó dolog, és hogy ők is tudnak segíteni, és hogy ezzel nekik is jó. És akkor, amikor találkoztál Rolanddal, akkor nem is nagyon voltak olyanok, akik próbáltak lebeszélni, vagy ennek a nehézségeit bemutatni? Nem, egyáltalán nem. Abszolút támogattak. Igen. Kedves tévénézők, én azért köszönöm Évinek, hogy eljött, mert sokszor dolgozunk valóban sztereotípiákkal, és sokszor hajlamosak vagyunk akár a mai fiatalokat leírni, pedig én hiszem azt, hogy a mai fiataloknak a szívében is nagyon sok szeretet van, csak hát ránk vannak bízva, nem mindegy, hogy hogyan nőnek föl, és nem mindegy, hogy tőlünk mit látnak egy olyan társadalomba, ahol maga a társadalom, maga a felnőttek nem tudnak mit kezdeni, a fogyatékkal élő emberekkel zavarba vannak, nem igazán foglalkoznak velük, vagy nem tesznek meg mindent azért, hogy minél könnyebb legyen az életük közöttünk. Ott ne csodálkozzunk azon, hogyha a fiatalok is zavarba vannak. Én nagyon remélem, hogy amikor ez a nemzedék, amiről beszéltünk, hogy most már talán egy nyitottabb nemzedék édesanya lesz, akkor már természetes módon tud ezekről a dolgokról beszélni, de ebben nagyon nagy feladatunk van. Elhangzott itt többször, és nem szeretném saját magunkat reklámozni, de a Sztélo Gábor iskolának a neve, ahol elsősorban én most a névadóról szeretnék szólni, Sztélo Gáborról. Talán tudják a kedves tévénézők, hogy egy evangélikus lelkész volt, aki a II. Világháború alatt 1500 gyermeket mentett meg a biztos haláltól. Rengeteg villát tartott fenn Budán és a város többi részén, befogadta ezeket a gyermekeket, és egy olyan atyai szeretettel, gondoskodással vette őket körül, amit azok az emberek, akik ott éltek, ma is nagyon nagy szeretettel emlegetnek. És ő volt az, aki utána a kommunista diktatúrában az első evangélikus fogyatékos otthont is elindította, a Sarepta otthont a Hüvösföldbe, és valahogy az ő szellemiségét szeretnénk követni, és jó lenne ez a szellemiség, ez nem egy iskolához vagy egy egyházhoz kötődne, hanem jelen lenne ebbe a világba, hogy említhetném Teréz anyát más felekezetből, vagy nagyon-nagyon sokakat. Én nagyon szépen köszönöm, Évi, hogy eljöttél ide. Én biztos, hogy benne nagyon sokat jelentett a kedves tévénézőknek mindaz, amit elmondta, és legyen Isten áldása ezen a terven, amit szeretnétek megvalósítani, és ha bármiben tudunk segíteni, akár itt a műsoron keresztül, akkor nagyon szívesen is máskor is látunk szívesen itt a műsorban, és Anikónak is nagyon köszönöm, hogy a múlt héten is, és ezen a héten is itt voltál, és a mai műsor zárásaként visszatérnek a férfiak, és velük fogjuk lezárni a beszélgetést, hogy egy olyan ember, aki sérülten született, és egy olyan ember, aki
felnőtt korában sérült meg maradandóan, hogyan tudja ma alakítani az életét, és hogyan tudnak akár egymásnak is és önöknek is tanácsot adni. Ezzel fogjuk folytatni most. Lassan műsorunk végéhez érünk, és az előző heti műsorral együtt immár két órája beszélgetünk erről a témáról. Nagyon sok mindent lehetne mondani, de most a két férfi vendégemmel szeretném összegezni az elmúlt adásoknak a tapasztalatait. Különböző élethelyzetből érkeztek, hiszen János elmondta, hogy ő születésénél sérült meg. Roland pedig elmondta, hogy a 17. születésnapján volt egy nagyon komoly balesete. Amit kérni szeretnék tőletek, hogyha a tévénézők között most vannak olyanok, akiknek akár a gyermeke szenvedett balesetet, olyan, aminek maradandó következményei vannak, akár sérült gyermeke születik, mi az, amit tudnátok tanácsolni? Hogyan érdemes ezt szülőként feldolgozni? Mi az, amit érdemes tenni, akár lelkileg, akár pedig gyakorlatilag? János. Hát az első és legfontosabb, hogy ha már ez megtörténik, akkor ezt valahol a rehabilitációt kell mindenféleképpen végigcsinálni. Tehát én sajnos megismertem egy jó pár olyan fiatal embert itt a 30 év alatt, hogy ők baleset által kerültek be a fogyatékos sportba. De ez a másik, amit én nagyon mernék ajánlani. Tehát én azt gondolom, hogy ha már ez megtörtént, ebben egy borzasztó teljes életutat lehet élni. Tehát, hogy ezt mindenféleképpen merem azt ajánlani, hogy akár a Magyar Paralimpiai Bizottságot megkeresni a levélbe, e-mailbe vagy telefonon, mert ez szerintem egy olyan életút lehet, ami kárpótolhatja azért a pillanatért, amikor ez megtörténik. Ugye ez egy nagyon érdekes pontban voltam, egy nagyon érdekes beszélgetésen, hogy jövőre a Európai Unió elindít egy olyan programot, ami kimondottan a kerekesszékes kosárlabdáról fog szólni. Minden év szeptemberében megtriplázódik a fogyatékosok száma, és főleg a fiúké, és a motorbaleset által. Tehát el nem tudjuk képzelni, hogy mennyi fiatallal történik ilyen baleset. Uh-huh. Ami nem feltétlenül azért, mert hogy ők, hanem itt olyan apró példák, hogy valaki eléjük megy, olajfolt, tehát nagyon érdekes volt, tanulságos volt nekem ezeket végighallgatni. Azt szeretném tőled kérdezni, hogyha egy édesapával találkoznál most, aki megtudja, hogy fogyatékos a gyermeke, és még nem tud sportolni. Mi az, amit tudnál neki mondani? Hát én az első és legfontosabb, ugye megadatta azt nekem az élet, hogy ugye tartottam a Stélóban előadást. Mindenféleképpen nagyon merem ajánlani azt az iskolát, mert egy komplex programot tud biztosítani. Ha meg nagyon súlyosan fogyatékos a gyermeke, akkor viszont merném ajánlani ugyanígy az intézményeket, a mozgásjavító általános iskolát, a Pettő intézetet. És az, amit szerintem egy borzasztó fontos dolog, hogy maga attól, hogy a gyereke bármilyen fogyatékossággal van, mindenféleképpen a fejlesztés. Tehát nagyon-nagyon sokat ki lehet hozni a gyerekből, hogyha időben elkezdenek vele szakemberek foglalkozni. Említetted, hogy mindenképpen ajánlod a sportot. Azt szeretném kérdezni, hogy mennyire lefedett ma Magyarország a fogyatékos tömegsport tekintetében? Semmilyen szinten. Ez nagyon érdekes. Részt vettem egy munkacsoportba. Ugye ez egy nagyon kettős dolog. Tehát maga a fogyatékos embereknek a nagy része a sajnos társadalmi periférián ért. Tehát ez valamiért így alakult. Ma az ahhoz, hogy csak egy uszodába, tehát ugye én a legközelebbi példát tudom mondani, ahhoz, hogy egy uszodába bemenjen, az sok-sok pénzbe kerül. Ahhoz, hogy egy tagdíjat befizessen, sok-sok pénzbe kerül. Igazán én azt látom, hogy ma a parasportban azok a gyerekek jelennek meg, ahol a szülők valamilyen módon tehetősebbek, és el tudják indítani a gyermeküket. Ez nagyon csúnyán hangzik, de sajnos így van. Tehát, ma én azt látom, hogy Magyarországon a fogyatékos sportban a tetején, a csúcsnál ott megvan már teremtve minden, de az alapoknál, ami az egyik legfontosabb lenne, semmilyen szintű
anyagi támogatást nem tud biztosítani se a Paralimpiai Bizottság, se más szervezet. És erre van valami tervetek, hogy mit lehetne csinálni? Hát tervek mindig vannak, csak én azt gondolom, hogy az ember egy idő után, én mai napig borzasztó lelkes vagyok ebbe, sok mindent tehet, csak egy idő után, amikor mindig falakba ütközik az ember, akkor egyre nehezebben tudja ezeket a szülőket meggyőzni arról, hogy már pedig azt a, most lehet, hogy egy nagyon szélsőséges példát mondok, hogy azt a maradék 5-6 ezer forintot, azt ne kenyérre, azért mondom, hogy nagyon szélsőséges példát, hanem arra, hogy a gyerek uszodába járjon. Nem tudom, hogy igazán mi a megoldás. Én azt gondolom, hogy egy csomó dologban, ma már a társadalomban jól működnek a dolgok, de valahogy abban a nyitottságban, tehát alapítványok, meg egyéb, akik még tehetnék, azok se nyitják meg a pénztárcájukat, pedig ezt meg lehetne tenni. Tehát én azt mondom, hogy a világ másik felén tehetős emberek megteremtenek olyan dolgokat fogyatékos embereknek, ami nem nagy dolog, de mégis nagyon nagy dolog, hogy az alapoknál segítik őket. És utána aztán azt mindenkinek saját magának kell avval vagy jól, vagy rosszul élnie. Azt tudom, hogy a tévénézőink jelentős része az keresztény ember és valamelyik gyülekezethez tartozik. Amit János elmondott, azt gondolom, ez a keresztény gyülekezeteknek egy nagyon szép feladat, a saját területükön megkeresni azokat az embereket, akik valamilyen fogyatékossággal élnek, és azt gondolom, hogy itt sokszor a legapróbb dolgok is nagyon sokat jelenthetnek. Tehát ha egy közösség összefog, és van ott egy keresztény könnyű zenei alkalom, és elmennek érte, elviszik, vagy sétálni, vagy bárhova, most így hirtelen nem tudom, vagy akár segítenek neki eljutni egy uszodába, vagy bárhova, az egy óriási segítség. És teljesen egyetértek Jánossal a saját tapasztalataim alapján is, egy fogyatékos gyermek anyagilag is nagyon megtereli a családot, és nagyon sokszor egy átlagos családok is egy jóval nehezebb életszínvonalon élnek ezután, ahol lehet, hogy épp a fejlesztésre, vagy annak a fiatalnak a idézőjeles szórakozására, sportolására nem jut pénz. Tehát ha vannak itt olyan tévénézők, és hát ha vannak keresztény vállalkozók, akik ebben szívesen részt vennének, vagy segítenének, akkor azt javaslom, hogy nézzenek szét a saját környezetükbe. Roland, te említetted, hogy 17 évesen szenvedtél balesetet. Ha te most találkoznál, ugye 6 esztendő telt el azóta, ha te most találkoznál egy olyan édesapával, akinek a, hát akkor kezdjük ott, hogy akinek a gyereke mondjuk motort szeretne, akkor ezt te támogatnád-e? Ha igen, akkor hogyan? És ha baleset érni, akkor mi az, amit tanácsolni tudnál? Mert nagyon sok mindent mondhatok én, aki hála Istennek egészséges vagyok. Van az életnek olyan terület, amit biztos én tudok hiteles lenni, de azt gondolom, hogy ilyen helyzetben a te szavad a sokkal többet számít. Mi az, amit tudnál mondani? Hát a motorvásárlása és a motorjogosítványok kapcsolatban csak annyit tennék meg, hogy igazából ha a gyerek motorozni akar, úgyis fog. Tehát, hogyha nem a saját motorján fog motorozni, akkor el fogja kérni a pajtásának a motorját, vagy azonnak a pajtásának a motorját, és úgyis ki fogja próbálni, a baj meg bármikor bekövetkezhet. Tehát ez nem egy olyan dolog, amit meg fogunk tudni tiltani ugye egy kamasznak, mert ahogy nekem sem lehetett volna megtiltani, így másnak sem lehet ezt megtiltani. Tehát valami úton módon találni fog egy utat arra, hogy ő ezt kipróbálja. Hogy most balesettel végződik az a próba, vagy nem, az már nem rajtunk múlik. Viszont, hogyha már megtörtént ugye a baj, akkor én biztos, hogy azt mondanám a szülőknek, hogy akármennyire is kétségbe ejtő mondjuk az a szituáció úgy, amiben vannak, vagy ugye látják ugye a gyereküket esetleg szenvedni, hogy az én szüleim tették, egy percig ne éreztessék ezt, hogy bármekkora probléma van lenne ugye a gyermekük. Tehát mindig azt sugalják neki, hogy sokkal jobb lesz, nem sokára túl vagyunk rajta, meggyógyulsz, újra járni fogsz, ha esetleg gerincsérült, akkor ezt nem kell éreztetni szerintem, hanem mindig csak a pozitív dolgokat kell ugye neki mondani. Utána így is később rá fog jönni arra, hogy ő mi az, amit majd meg fog tudni tenni a sérülésével, mi az, amit nem fog megtudni. Tehát, hogy én is rájöttem arra, hogy mi az, amit meg tudok tenni az én saját
lábammal, tehát ugye a sérült lábammal, rájöttem el, hogy mi az, amit nem fogok tudni megcsinálni. Tehát rámszakadékot nem fogok mászni, az szinte 100%. De az utcán, a Dunaparton bőven tudok sétálni, tudok sportolni, tudok a barátaimmal, tudok közösséget élni. Tehát mindenféleképpen ugye egy szülőnek ugye az a feladata ebben a szituációban, ugye, hogy biztassa, hogy mindenféleképpen egy pozitív életszemléletet, egy pozitív buborékot alkosson ugye a gyermeke köré. Neked mennyire változott a kapcsolatod a szüleiddel a baleset következtében? Hát én hál' Istennek abban a szerencsés szituációban vagyok, hogy én mindig is közel álltam a szüleimhez, tehát a balesetem előtt is közel álltam hozzájuk, és a balesetem után is közel állok hozzájuk. Természetesen ugye ez a közelség, ez nem fizikális közelséget jelent. A balesetem előtt is ugye bármit meg tudtam beszélni a szüleimmel, bár milyen dolgot meg tudtam velük csinálni, tehát alapvetőleg az én balesetem nem változtatott azon, hogy állunk egymáshoz. Természetesen ugye, mivel egy szülő végig szenvedett ugye velem, tehát az én szüleim végig szenvedték velem ugye ezt a tortúrát, biztos vagyok benne, hogy sokkal jobban féltenek még, hogyha ezt nem is mutatják ki. Uh-huh. De ezen kívül, hogy néha egy olyan szót kapok így el ajtózárás közepette, hogy de azért vigyázz magadra, tehát maximum ezután... Hát sokkal többet jelent, mint egy ilyen átlagos családban. Hát jelenteni éppen ugyanannyit jelent, mert mindenki vigyázzon magára, tehát mindenkinek a szülője, vagy mindenkinek ugye a gyermeke ugye természetesen vigyázzon magára, ez egyértelmű. Egy nagyon picike fűszerezés persze kap ez a vigyázz magadra, tehát egy kicsit én tudom, hogy ők mire gondolnak, és ők is tudják, hogy én mire gondolok, amikor én ezt meghallom. De természetesen ugye ez mindig mindenkire vonatkozik, hogy vigyázzon magára. Lassan vége az adásnak, de ezt a kérdést még szeretném föltenni. Olyan sokszor még nem találkoztunk Jánossal, de azt gondolom, hogy mégis kölcsönösen szeretjük és tiszteljük egymást, és remélem ez egyre erősödni fog a jövőbe, de amit én rajtad mindig látok, az tényleg a jókedv. Amit kérdezni szeretnék, hogy az, és nem csak rólad van szó, hanem a környezetedben, és mind a kettőtökről kérdezem, mennyire van jelen a fogyatékos emberek életében a humor, és mennyire tud segíteni? Mert sokan azt gondolnak, hogy ez egy olyan világ, ahol az emberek hordozzák az iszonyú terheiket, nehézségeiket, és egészen más van sokszor. Én erre csak azt tudom mondani, hogy amikor ugye én ide bekerültem 84-be, de azóta is a legjobb fogyatékos vicceket azt itt lehet hallani. Tehát a saját fogyatékosságunkon nagyon jót szoktunk viccelődni, meg humorizálni, tehát ez semmi, én nem tapasztalom ezt, tehát semmiféle ilyen nincsen. Bár azt hozzáteszem, hogy itt tényleg azért az emberek nagy része az abszolút kiteljesedett. De bárhova máshova elmegyek, tehát egy intézménybe, és ott is boldog gyerekeket látok. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog. Tehát én azt gondolom, hogy az embereknek a nagyon nagy részének mindig az jut eszébe egy fogyatékos emberről, teljesen mindegy, hogy milyen fogyatékossággal rendelkezik, hogy jaj, szegény. Mert ők ezt így akarják megélni. De én szerintem ugyanolyan jó humora van, bár egy nagyon érdekes helyzet fog előállni, mert ugye most meghirdetett a Mozgássérültek Egyesületének Országos Szövetsége valamelyik tévétársasággal egy olyan rendezvényt, hogy úgy hívják majd a műsort, hogy parafenomén, tehát fogyatékos emberek jelentkezhettek, akik előadhatnak éneket, táncot, humort, bármit. Tehát nagyon kíváncsi leszek rá, hogy utána például a társadalom ezt hogy fog viszonyulni. Ez tehetségkutató verseny? Tehetségkutató verseny, vagy például egy nagyon érdekes dolog, ami idén most már harmadszor volt Magyarországon, a kerekesszékes szépségverseny. És idén például egy úszólány lett, ugye ez már nemzetközi volt, tehát eljutott oda a 3 év alatt, hogy ez egy nemzetközi verseny volt Kolumbiából és más országokból is voltak lányok, és egy magyar úszólány lett a kerekesszékes szépségverseny. De most ezt elképzelni, hogy egy szépségverseny olyan embereknek rendeznek, akik kerekesszékben ülnek, ez szerintem megint ugyanaz egy pár évtizeddel ezelőtt, az elképzelhetetlen lett volna. Ma ez egy komoly teltház előtt megrendezett verseny volt, és nagyon nagy sikere volt.
Én nagyon szépen köszönöm Anikónak és Évinek is, valamint Jánosnak és Rulannak, hogy eljöttetek és betekintést nyújtottatok egy olyan világba, ami talán kevésbé ismert a kedves tévénézők előtt. Én köszönöm az őszintességeteket, köszönöm, hogy mindezt elmondtátok, és Isten áldását kívánom az életetekre. És ugyanígy Isten áldását kívánom a kedves tévénézők életére, és én azt kérem az Úristentől, hogy tudjanak erőt meríteni ezeknek az embereknek az életéből, azok életéből, akik különböző sérüléseket hordoznak, és adott erőt nekik az Úristen fölülemelkedni ezen, és azoknak az életéből, és akik igyekeznek rajtuk segíteni, akár munkatársként, akár kedvesként, vagy bárhogy, hogy az Úristen, hogy ebben a társadalomban minél inkább össze tudjunk fogni, és tudjunk segíteni egymásnak. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra. Több ezer életen át bennem élő szerelem, a kapukon áttörve megpihen a szívedet. Több ezer életen át bennem dúló fájdalom, szerte foszlik a fényben, felolvad az hajkadon. Több ezer életen át felsíró vérző sebek összefornak, gyógyulnak, ha érzik meleg kezed. Több ezer életen át hívtalak és vártalak, s lelkem mélyre úszva magamban megtaláltalak. Magamban megtaláltalak, magamban megtaláltalak. Megtaláltalak, magamban megtaláltalak.